Sziasztok! Ebben a videóban azt szeretném megmutatni, hogy tudsz az 5 ingyen latinumból, amit csak a regisztrációért kapsz, BTC-t csinálni. Legelőször regisztrálsz a Latinum oldalra. Nyilván én már regisztráltam, tehát én csak belépek. Az oldal néha lassú, nehezebben jön be, de sikerült, hál' Istennek. Tehát megvan a Latinum regisztráció, beléptél az oldalra, utána a második lépésbe a váltójába kell regisztrálni, amit CoinSwapsnak hívnak. Természetesen ide is csak be tudok lépni, a belépő oldalon mindjárt kiírja neked az addresszeket, amit tudsz használni kikérésre. A Latinumnál, ugye látod ezt a request address-t, ha megnyomod a gombot, akkor megjelenik az adott address. Ezt kimásolod innen, visszamész a Latinum oldalra, My Profile, itt lesz egy olyan kis ablak, hogy Payment Details, oda beilleszted a Latinum címet, elküldött sévvel, és akkor megadtad a profilba a Vitráthoz a kikérést, a kikérés a Reports menübe a Pays to Mail, és akkor itt szépen lesz egy zöld gomb neked, Request Payment felirattal rákattintasz, és ki fogja írni paddingbe neked az 5 latot, és általában 24 órán belül megérkezik. Megérkezett az oldalra az 5 lat, itt a Latinum sorba fogod látni, hogy itt van 5 latod. Akkor felhúzod az oldalt, és itt a kék táblák közül kiválasztod a lat per BTC-t, hisz a latot át kell BTC-be váltani. Egy olyan oldalt találsz, ahol tudsz venni latot, vagy eladni latot. A buy az mindig vétel, a shell az mindig eladás, tehát mi eladjuk a latot, az amounthoz beírjuk, hogy 5 pont, illetve miután utalási költség is van, így 4,99-et. Az oldal ki fogja neked itt számolni pontosan, hogy mennyi BTC-t ad érte, mennyi az utalási költség, és mennyit fogsz összesen kapni. Rákattintasz a Submit Shell Orderre, és ki fogja neked írni, hogy rendben van. Ez az átváltás, ez körülbelül egy óráig tart az oldalnak. Egy óra múlva belépsz, ugye megint a balanszét keresed, megjelenik neked a BTC-nél az az összeg, amit a váltásért kaptál, utána a vitrádra kattintasz. Nem tudom, hogy milyen pénztárcát használsz, de vegyük azt, hogy a szekciós címed van, amounthoz beírod ugye az összeget, ezt lehet így másolni is. Szépen az addresshez ugye beteszed a BTC címedet és Submit Vitrád. Ez az oldal szintén körülbelül 1-2 órán belül kifizeti a BTC addressre a pénzt. Röviden ennyi.